Hogyan lett ebből ez? Nem véletlen, hogy még soha nem láttatok rajtam műszempillát, ugyanis amíg nem talált rám a Dory Lashes, én nem találtam a nekem megfelelő külsejű, méretű műszempillát. Pedig nagyon szerettem volna egy újrahasznosítható és mágneses műszempillát, mert ugyanazt vallom, mint a póthajnál is, hogy attól, hogy valami mesterséges, attól még lehet nagyon ízléses és elegáns. Nagyon fontos, hogy mindig olyan dolgokat illesszünk magunkhoz, amikkel kiemeljük a szépségünket, és nem pedig megváltoztatjuk vele a külsőnket. A Click Magnetic X-Lashes nagyon egyszerű felhelyezni, 12 darab mikromágnes van a műszempilla gerincén, a Dory Lashesnél pedig 11 féle modell elérhető. Anyag a Bionic Silk, ami a tökéletes utánzata a nyílt szőrszempilláknak. Hozzátartozó hibrid eyeliner pedig innovációnak számít a műszempillák felhelyezésében, ugyanis kettős hatóanyagának köszönhetően dupla tartást ad, a mágneses és soros szempillákat is tökéletesen és tartósan rögzíti. 12 órás tartást ad, nem kenődik, olajos bázisú sminklemosóval könnyen eltávolítható. Mint mondtam, én nagyon kezdőnek számítok a műszempillázás világában, ennek ellenére pillanatok alatt felhelyeztem a műszempillákat, és nagyon-nagyon meg vagyok elégedve azzal, ahogy mutatnak rajtam. Nézzetek körbe ti is a dorylashes.hu-n.